Köszönöm szépen. Hozzak egy széket, hogyha van. Igen, hogy, igen, köszönöm. Hare Krishna. Hare Krishna. Üdvözlöm benneteket, szeretettel. És mi a neve a tábornak? Elvonulás. Elvonulás. Nagyon jó. És akkor mikor kezdődött? Pénteken? Csütörtökön. Nagyon jó. Jó, látszik, hogy jó csapat, mindenki, mindenkit ismer már, mindenki lelkes. Akkor köszönöm szépen. Mai pont téma az elvonulással kapcsolatban fog kapcsolódni, hogy a jóga létre, és ezt pont fogunk látni, hogy beszélni fogunk az elvonulásról egyrészt, és nagyon, hát lehet, hogy én kérdeznék először, kezdjünk így kérdésekkel, hogy szerintetek miért ember jön egy elvonulás táborra, hogy ennek mi lenne a célja, vagy miért van ilyen vágya? Van nektek ötletek? Hát a mindennapi rutinból kizökkenve egy kicsit önmagunkat keresve. Igen, kizökkenve, napi rutinból önmagunkat keresve. Igen. Meg más hallani valamiről, meg más közelebbről megtapasztalni. Igen, közelebbről hallani, közelebbről megtapasztalni. Uh-huh. Nagyon jó. Igen, gyakorlatilag ez a mind a kettő. Egyik szempontból, hogy nekünk vannak rutin, ez az élet adja valamilyen érzelmeket. És ezek az érzelmek néha annyira már bele vannak, behúzzák minket egy csőbe, amikor már kezdünk el mókus kerékbe menni, és nem tudjuk megszabadulni, és ember szeretne elvonulni ebből a rutinból, a rutin érzelmektől. Mert gyakorlatilag mi érzelmekkel élünk. Mi nem csak van egy rutin, és mi, mint a robotok megyünk, mert akkor nekünk nem kell elvonulni. De mivel érzelmek, azért ez. És utána hallani valamit, keresni egy kicsit önmagukat, ez azt jelenti, hogy igen, egyik szempontból megszabadulni egy kicsit attól a rutin érzelmektől, ami egy ilyen mókus kerékbe viszi minket, és nem tudjuk megszabadulni abba a helyzetbe, hogyha nem vonuljunk el. A másik, hogy halljunk, hogy hogy lehet utána hazajönni, és máshogyan csinálni, hogy ne legyek ebbe a kerékbe. Igen, ez az elvonulás. És akkor erről fogunk beszélni. Mert végül a jóga létre, ami Bhagavad Gita róla beszél, ez erről szól. És a harmadik fejezet, itt van többféle, amikor jógát érinti Bhagavad Gita, valamikor, hát kezdi második fejezetben, amikor mondja buddhi jóga. Mit jelent, hogy buddhi jóga? Hát van a általában, amikor mi a rutin életet éljünk, és ezek a rutin érzelmek uralnak rajtunk, ezt úgy hívják, hogy karma. Karma szó azt jelenti, hogy cselekvés. Szóval ember próbál valamit csinálni, hogy jobb legyen az élete, az övé, hozzátartozó, és így tovább. És pont ezt viszi be egy örvénybe. Úgy mondja Bhagavad Gita, karma bandana. A bandana szó az azt jelenti, gúzsba köti. Persze, hogyha fogtok olvasni magyarul, azt írja, hogy karma bilincsei. De bilincs, ez még valakinek bilincsei van, de valakinek gusba van kötve. Ez azt jelenti, hogy szabadság, döntés a korlátozott.
És inkább mi ebbe a korszakban, a Kali Yugában, ebbe a nehéz korszakban, mi inkább gusba vagyunk kötve karmával. Ez a karma nem csak azt jelenti, hogy visszahatás, mert általában emberek úgy tudják, hogy a karma, ez a betegség, ez a karmád volt, valaki hamarabb meghalt, ez az a karmája, ellopták ez a te karmát. De ez már második része ennek a szónak a jelentősége. Az első, amit azt jelenti, hogy cselekvés, tettek. És amikor van sima cselekvés, ahogy most megy az egész társadalom, most csak karma van. Ennek a következménye az, a pandémia, vagy Covid, lehet bárhogy nevezni, annak a háború a következménye, akkor vállások, a pszichikai probléma, kell menni pszichológushoz, pszichiáterhez, test problémák, hormon megzavarodása. Nem kell felsorolnom, mindenki tudja, hogy milyen eredménybe él az egész világ, és teljesen káoszban van. Ez a karmának mindig ez a következménye. Ezért az életünk nem működhet autopilotán. Hogy most én csak így gondolom, hogy így én jó fej leszek, nem leszek jó fej, mert nekem van egy meghatározott előző életeimnek a tulajdonságaim. És én olyan fej leszek, amilyet csináltam magamnak előző életbe. Ugye, karakter, tulajdonságok és minden. De az én szemszögből én jó fej leszek. Nem? Mindenki jó fej. A gyilkos és jó fej, ő, mikor tükörben néz magára, ő jó fej. Mániákosok, mindenki jó fej. Csak az eredmény mindig a szenvedés. Ezért a Bhagavad Gita mondja, és itt pont erről volt szó, egy Arjuna, ő képviseli minket. És először ő így gondolta, hogy ő jó fej lesz, és meg tud oldani az életét. De a második fejezetben kiderült, hogy tudás nélkül nem tudsz. Szóval kell tudás. Kell, hogy legyen valamilyen forrás, egy hiteles tudásról, és amikor ezt plusz cselekvés összeadjunk, hogyan kell élni az életét. Például a tudás azzal kezdődik, ami Bhagavad Gita-val kezdi Krishna, hogy Dehinas minyata dehe kauvaram yovaram jana tathá dhyantara prapir dhíras tátra nem uhyati. Kezdi azzal az a tudás, hogy már első, te nem vagy ez a test. Te egy lélek vagy. A test, ez az ideglenes állapot, és azt mindig kapsz. A test megszületik, felnő, növekszik, útodokat létrehoz, sorvad, betegszik, elsorvad, öregszik, betegszik, és meghal. Szóval, és akkor van tudás. És akkor tudás mi a jó, mi a rossz? Mostani világban relatív. Most minden jó, ami neked jó. Neki ez a jó, neki az a jó, lehet bármit csinálni, csak érezzünk jó magunkat. Hát ez egy tévedés, ez tudatlanság. És ezért kell tudni, mi a jó, mi a rossz, mi a jó tett, mi a rossz tett. Ugye mi az a, mit jelent, hogy mi karma, vagy inkább mi az a, ami vikarma, ez a bűnös cselekvés, ami szenvedést fog neked eredményezni, és mit jelent, hogy karma, tiszta cselekvés, és akarma, olyan tett, ami nem hozza a anyagi gyümölcsöt. És ez a tudás és a cselekvés, hogyha összeadjunk, ez a gyána szó szanszkriton, ez a tudás jelenti, karma ez a cselekvés. És amikor én úgy építem napi életemet a városomba, hogy cselekszek, ott dolgozok, végzek, ami kell, az én helyzetem szerint, hogy a férj vagyok, hogy a feleség vagyok, apa, anya, és így tovább. És hogyha ezt tudás alapján csinálok, az buddhi jogának neveznek. Ez már első joga. Buddhi, ez azt jelenti, hogy intelligens. Szóval én
nem csak úgy megyek neki a dolgoknak, melynek az eredményét látunk, neki menni, de amikor a tudással fel vagyok fegyverezve, akkor ez buddhi joga. És ez a tudás, buddhi joga az azt jelenti, hogy úgy végzem az én feladataimat, itt nem kell megváltoztatni feladatokat például. Itt pont mindjárt fogunk beszélni a jogákról, többi, hanem itt pont erről beszél, hogy maradjál a saját helyzetbe, és tudással egészíts ki az életedet, és így legyél férj, így legyél feleség, így legyél igazgató, így legyél munkás. Ez buddhi joga, és ez tisztítja a buddhit, az intelligenciát. Mert a legnagyobb probléma nekünk most az a társadalomban, az egész földön, hogy az intelligencia be van szennyeződve. És ettől jön a probléma. Jó. Na. De akkor miért kell ezt csinálni? Megint egy kicsit, mindig fontos, hogy miért kell, mert kicsit beszéltünk, miért kell elvonulni. Ugye beszéltünk egy másodlagos dologról, hogy igazából elmenni a rutintól egy kicsit, érzelmektől, ami minket mókus kerékbe visz mindig a városunkba, vagy aki hol lakik. Igen, de ez egy másodlagos dolog. És elsődleges, ez visszaállítani egészséges, boldog érzelmeket igazából. Mert mi arra vagyunk teremtve. Úgy minket teremtették, hogy mi legyünk boldogok. És ez a boldogság, ez, egy pillanatnál nézzünk itt, hogy működik, ez így. Kicsit erősítsünk itt. És akkor ez a boldogság, ez a léleknek nekünk a természete. Szóval a kevés csak nem szenvedni, hanem jogunk van boldog lenni. Mit jelent szó boldogság? Szeretettet. Mert boldogság szeretet, mivel mi lelkek vagyunk, érzelmi lények vagyunk, ezért a boldogság, ez egy érzés, érzelem. De a legmagasabb érzelem, vagy a boldogságnak az érzelme, hogy amit fogalmazunk, ez a szeretet. És végül ez a fő a célja nekünk, mint lelkeknek. Ezt határozza meg a Bhagavad Gita és a többi szentírás. Hát igen, szegény kisgyerek. Nem baj. Majd túl lesz. Okay. És ezért vannak ezek a jógák, elvonulások. És most mi kicsit megnézünk a különbségeket, hogy nekünk tiszta legyen, hogy melyik, mi a különbség a joga között, és mi a helyes út. Mert szerintem nem csak a Krisna völgyi elvonulást olvastatok interneten. Gondolom internet keresztül mindenki jött általában. Gondolom van vagy 10 milliárd féle elvonulások. Szerint biztos van csomó ilyen elvonulás, meg ilyen, meg olyan. Csakra tisztítások, mik vannak még, hangtálok, fürdetések, meg mit tudom én, csomó dolog van. Ami jó, akkor jó, hogy aki szervez, hiteles személy. És akkor mi ezt most együtt veletek megvizsgáljuk, hogy hogyan működik, és miből kell, hogy álljon egy igazi elvonulás. Mert végül ez a létre jogáról szól. Oké. Az első, amit beszéltünk, kezdődik a minden tudással. De vannak nagyon sok, ahol elvonulnak, ezek most vannak modernizálva, mostani nálunk, Európában, de ennek vannak jóga folyamatok, ami
a mondjuk gyökerei, ami Indiában vannak. És akkor van, amikor valaki elvonul, csak azért, hogy egyáltalán tényleg nem cselekedjen. Mert ez fontos volt, ez a pont, hogy hallani valamit, megtudni. De nagyon sokszor gondolják, hogy jó lenne lemondani, elvonulni, semmit nem csinálni. És van egy másik, mondjuk így, Arjuna, aki itt Bhagavad Gita-ba képvisel minket, ő pont ezt kérdez. Ő először azt akarta csinálni úgy, ahogy ő gondolja. Ez a kis relatív, liberálisan. De aztán kiderült, hogy liberálisan nem működnek a dolgok. A liberalizmus, hogy szerintem jó, és te szerinted jó, és te szerinted úgy jó, az mindig szenvedés. Mert egy idő valamikor a te szerinted és az én szerintem surlódásba fog jönni. Ezért vannak háborúk, mert ez a relatív jó. És Arjuna, amikor látta, hoppá, relatív nem fog menni, ez a liberális, hogy mindenki csinál, mit akar, akkor mondta, jó, akkor elvonulok erdőbe, és nem csinálok semmit. És akkor itt kezdődött a párbeszéd, hogy akkor mondja Arjuna Krishnának, ami Arjuna így gondolta, hogy megy, de ő nem cselekedett, hanem gondolkozott, és adta egy ilyen variációt magának, hogy mi lenne, hogy akkor én elmegyek. Lemondok mindenről, és akkor fogok jógát gyakorolni, lemondásokat. Ez úgy hívják, hogy gyána jóga, ugye tudásnak a jógája. És akkor Krishna itt kezd neki válaszolni a 6. fejezetben, és azt mondja, hogy olyan jóga, hogy lemondok, mit én a családról, elmegyek erdőbe vezekelni, vagy elmegyünk egy ilyen, én jártam 90 elején, jöttem egy ilyen csapatba, amikor mi kereső voltam, és akkor ott ültünk, ez Ungváron, hallották Ungváról? Én ott születtem, és akkor mikor kerestem, akkor mondták, valami nagy guru hölgy jött, és akkor gyere el programra. Jó, persze, nyitott ember, kereső, hogy ne. Jöttem. Oda jöttem rögtön hozzá, és mondom, akkor miről lesz szó? Jó. Leültem. Csak üle. Akkor valaki mellettem, mondom, mi történik? Szóval egy csendben voltam, nem tudom, fél órát, háromnegyed, egy órát. Utána csak kellett így állni így sorba, így, ahogy most ültek, csak állni, és valakinek kellett menni, és akkor így beösztetenni kezdet, és akkor mondta, szeretlek. Na, ott már kivert a biztosítékot nálam. Szóval a probléma az, hogyha mi csak így, van kettő dolog, hogy valaki nagyon lemond mindenről, vagy valaki szeretetre rögtön csak szeres. Ő az, hogy ilyen csoport volt, hogy igazán csak szeres. Ti biztos hallottatok, csak fogd meg, és szeres, a szeretet, akkor ott állunk, és akkor ingyen ülelés, akkor a városba kirakom, gyertek, ingyen ülelés, becsukom a szememet, mert mindenkit ülelek. Van egy ilyen folyamatok, ez úgy hívják, hogy szahajjia, prakrita szahajjia, akik gyakorlatilag ugyanazok a anyagi érzelmeket összekevernek a lelki érzelmekkel. De vannak mások, akik nem kell akkor filozofálni, spekulálni, és akkor hogy van az a világ, és akkor van, úgy hívják, hogy Sankhya jóga. Sankhya jóga, ez az a féle jóga, ahol szednek szét a világot így elméletileg, hogy hogy van, fel van építve. Hát gondolom, ti hallottatok, hogy van akkor földelem, ugye, vízelem, akkor van utána tűzelem, utána mi van? Levegő, utána? Éter, ez fölött? Elme,
intelligencia, hamiság, ugye ez a 8 elem, és akkor a szankja, akkor aki majd próbál látni, hogy ez a levél, ezek földelemből áll, és akkor így próbál látni, mint mikor szétszedjünk a kaleidoszkopot, ismertek? Volt ilyen régen játék. Szétszedett, akkor csak látod, hogy nem ezek a szép minták, az csak tükör és szilánkok. És a szankja filozófia az erről. Igen, mikor ezt próbálnak látni az embereket, mikor néznek. És akkor ez egy ilyen száraz, érzelmetlen ember, kiszáradt érzelmekből. És van két csoport általában. Egyik ez a száraz, és akkor lehet, hogy csak jógázni. Az is lehet, jógázunk, akkor csakrák, energiák, vibrációk, ez ugyanaz a kategória. És akkor emberek azt gondolják, hogy fejlődnek. De akkor elmennek ászanákat csinálni, és akkor ő fejlődik, és általában ott nincsen végig filozófia se, ami jó lenne, legalább filozófia legyen, de nincs az se. Van, annyi filozófiájuk van, hogy egyiválni, ugye ez úgy hívják, hogy impersonalizmus. És akkor a jogáknak mindig ez az irány lesz, hogy egyiválni a vibráció rezgéssel, Istennel, egymással, és akkor ez megy, akkor ott is hasonló lesz, mert akkor csak szeressünk mindenki, csak szeress a természetet, és végül senki nem kapja a lelki dolgokat. Na mindjárt megnézzünk, miért, hol a hiba. Ami nekem mesélnek, ebből mi történik, ilyen elvonulástáborokban. Például lehet, hogy még mondom, hogy kicsit az egyiket. Az egyik, ami lemondást csinálni, hogy akkor lemondót, és akkor jogázunk, és csak valamilyen magas filozófia. Az a probléma, hogy ez nem az első lépcsőfok a jóga létrának. A jóga létrá úgy kezdődik, hogy először kell a srada, ez a hit, bizalom. Hogy én bízok, hogy úgy, ahogy éltem, az nem működik, kell valamilyen hiteles tudást, amit kell halljak, és ezt alkalmazok. Na ez a karma jóga kezdődik. Amikor én cselekszek, maradok a saját helyzetemben, nem mondok le, mert nem lehet lemondani. Miért? Mert az emberben vannak vágyai, és ezek a vágyok nagyon erősek. És lemondani egy családtól mindenről, és kezdeni valamilyen drasztikus dolgokat csinálni, ember nem képes. Mert mindjárt meglátjuk, mert először van, akkor ember él az életet, akkor érti, hogy nem működik, kell valami tudás, és akkor kezd alkalmazni, ez már karma jóga, majd ezt úgyis átmegyünk kicsit később részletesen, és ezt tisztítja, és ez eredményezi tudást, mert tudás ez nem információ. Gyána jóga, a tudásnak a jógája az nem információ, mert szó véda, az azt jelenti, hogy tudás, de védának a gyökszava, a gyöke, ez a vid, látás. Szóval tudni, ez látni. Ezért, amikor valaki először elkezd gyakorolni egy hiteles tudás által saját kötelességeket, saját helyzetbe, ez tisztítja, és így adja a tudást. A látása megváltozik, és akkor tud lemondást csinálni. Szóval ez egy eredmény. De mikor rögtön elvonulni, így semmi nem kell, az nem jó. A második, ez a szeretet, amikor mennek olyan elvonulások, akkor csak szeressünk minden, ahol nincsen filozófia alap, az se jó. Mert mikor nincsen filozófia alap, akkor te sose fogsz megérteni, mi a különbség a lelki érzelmek és az anyagi érzelmek között. És össze lesz keverve. Ezért ezeknek a elvonulások, mesélték nekem, akik jártak, nem mondom, kikkel jártak, kik voltak a guruk, de általában mindig ilyen nem élet táborok a vége. Mert nincsen semmi, és akkor már az anyagi vágyak erősek, és akkor abból az a vége.
semmi lelki. Teljesen, az, úgy hívják, prakrita rasa, a szanszkritul, az azt jelenti, anyagi dolgok teljesen. És akkor ez a probléma. Ezért mi a akkor mi a jóga? Mi a létra a jógának? Ez egyensúly. Szóval kell filozófia alap, nagyon fontos, hogy értsünk a dolgokat, hogy mi lelkek vagyunk, ez egy filozófiai rész. Akkor, hogy mi a jó cselekvés, mi a rossz cselekvés. Ez filozófiai rész, oda tartozik is. Hogy mi ez a világ, honnan jött világ, mi a feladata a világnak, ez is filozófia. Szóval kell ezeket ismerni, és kell végezni vallásos rituálikat, mert akkor az viszi egy ébreszti bennünk érzelmeket, egészségesek. De hogyha nincs filozófia, csak rituál, akkor abból az lesz, ha én már Isten már szól hozzám, és én vagyok Istennek a hangja, akkor sarlatán leszek. Mikor? De hogyha mi nem ismerünk filozófiát, akkor nem tudjuk megkülönböztetni. Ki keresztül tényleg Isten beszél hozzánk, de ki egy ilyen sarlatán. Szóval itt egyik szempontból kezdetkor, amikor mi kezdjünk, ezt csak a mi védelem miatt kell tudni a filozófiát, legalább alapokat, hogy ne csapjanak be minket, hogy tegyünk különbségek között, a sarlatánok között, és igazi lelki személyek között. És a másik, amikor mi gyakoroljunk, hogy mi megint mi ne legyünk azok, hogy mi megyünk egy helyes úton, és tudjunk gyakorolni. Mert nagyon vékony az elválasztási pont. Ez azt jelenti, hogy ha én valamelyikbe irányba egy kicsit adok több hangsúlyt, akkor nem érek a célba. Nem érek el a lelki érzelmeket, ami nekünk a természetünk. És akkor vagy leszek akkor ilyen szentimentális anyagi dolgok, hogy nem kell csak szeres Istent, szeres, és mindenki szeret téged, te szeres mindenkit. Ennek semmi filozófia alapja. Vagy a másik, ahol nincs semmi szeretök, csak száraz ilyen spekuláció. Nem tudom, hogy így idáig ilyen követhető, amit mondtam. Igen? Jó. Szóljátok, amikor kicsit bonyolult már. Igen, szóval ez az első, amit fontos, hogy értsünk, hogy mit jelent, hogy joga létre, és mit jelent, hogy elvonulás. És akkor most megnézzünk egy kicsit akkor a jogát, az egész létrát, és utána beszélünk egy kicsit a harmonikus dolgokat, és hol, melyik többféle jogának, mert mindegyik joga húzza kicsikét másik irányba az embert. Ezért ettől kerülő út kezd lenni. Szóval ugyanúgy kell érniük, de mivel van egy elhúzás, mint ahogy mondják, saját, mindenkinek saját zsebéhez nyúlik a kell, vagy hogy jelk? Saját maga felé, igen. Hallik a keze, igen. Vagy mindenki saját magára jobban viszi, húzza a takarót. Szóval ettől a jógák, mivel van ez az elhajlás, elhajlás, ezért kerülő útnak lesz. És megnézzünk, hogy van-e esetleg olyan jóga, ami nem kerülő út, és miért? Szóval nem csak az, hogy én kimondom, valamit is el kell fogadni, hanem megnézzünk a dolgokat, és érthető lesz, hogy mik vannak. Oké. Akkor először megnézzünk a jóga létrát, hogy működik. Az átlagban az ember
alapértelmezetbe, vagy mondjuk egy alapbeállításokkal, ugyanúgy szoktunk mondani most már, mert amikor veszünk egy telefont, annak van egy alapbeállítás, utána csak kell testre szabást csinálni. Igen. Az emberi társadalom alapbeállításban milyen szinten van, ki tud? Ki tud mondani? Állati szinten van. Lehet, hogy meglepő, de állati szinten van. Mit jelent, hogy a védek szerint? Nem én szerintem, én nem nézek le senkit. Védikus írások, azt mondják a védikus írások, hogyha az ember csak úgy él, ahogy ő gondolja, annak az értékrendjei csak ennyi. Alszik, elszik, szoporodik, védekezik. Ugyanazt csinálja az állati világ is. Nem? Állatok esznek, alszanak, szoporodnak, védekeznek. Hogyha az emberi lények ugyanúgy reggeltől estig ezt csinálnak, akkor ez állati szint. Mikor kezdődik az emberi szint? Amikor ugyanazokat a vágyakat, amit az állati, de kivitelezés nem úgy, ahogy én akarom, hanem a védek szerint csinálja. Mert védikus írások azt mondják, hogy ha szeretnél gazdag lenni, akkor ilyen-ilyen ritusokat, ilyen-ilyen kötelességeket csináld meg, akkor elérsz. Akkor ez már tisztább út. A vágyak lehet ugyanolyanok. Akarsz szép férjét, szép feleséget, akkor a védek mondják, akkor így kell élned az életet, és akkor megkapod. Hogyha ember nem követi semmi előírt szentírásnak az előírásokat, az állati szint. Ezt mondja a védikus írás. És ezért, amikor ember használja a védikus írásokat, ez úgy hívja, hogy karma kanda, az még nem jóga. Most karma kanda, az azt jelenti, hogy nekem vannak vágyaim, én szeretnék teljesíteni, valaki akarja énekes lenni, valaki akar lenni milliómos, valaki akar pilóta lenni, vagy balettáncos. De akkor, hogyha ő ezeket éri el, erkölcs elvek alapján, ez az, a védek adnak ezeket az erkölcsi elveket, itt már nagy különbség van. Az állati szint eltéved a karma szövevényébe, labirintusba, vége mindig szenvedés. A karmakanda adja embernek lehetőséget tisztítani, emelni a tudatot, fejlődni. Ez egy érdekes különbség emberek között rögtön. És miért ez történik, hogyha valaki, miért ugyanaz a vágya neki, ugyanaz annak a vágya, ez azt, ahogy ő kitalálja, eléri, a másik, a védikus írások szerint, rituálik, meg ilyenek szerint csinálja, akkor miért ő rossz karmába el fog süllyedni, ő pedig emelkedni fog. Elmondom a titkot, miért. Az összes hiteles szentírás, amit mi találkozunk, az lehet védák, az lehet Biblia, ami hiteles. Az nem más, mint Istennek az akarata nyilvánítása. Ott Isten akarata, hogy hogyan. És hogyha én ezek írások szerint cselekszek, akkor én cselekszek Isten akarata szerint. Bárki, aki ez szerint cselekszik, tisztol a karmától. Ezért, amikor emberre azok a társadalmak, ahol nincsen ez, mostani törvényeket nagyon el vannak távolodva az Isten akaratától. Ami a társadalomban most kezdenek utolsó 20-30 évben létrehozni. Ez azt jelenti, hogy egyre nagyobb káosz lesz. Itt, az embernek, itt. A nyugalom egyre kevesebb lesz. Egyre több probléma lesz. Ez én jósolok jobb, mint bárki más jós. Mert ez 100%-ig így lesz. De vannak sokan, akik észrevesznek, és akkor keresnek megoldást. És azok, akik már próbálnak
védek szerint legalább nem akar még tisztulni, nem akar lelki dolgokat, de legalább próbál megtudni, mik ezek a törvények, ami alapján kell élnem, ez az ember már nem fog elsüllyedni. Ő már fog tisztulni, mert a védákat Isten akaratát követi. Ez a trükk az egészben. Nagyon egyszerű dolog. És ezek az elvonulások jók, ahol ezt tanulunk, akkor, ahol ezt halljunk. És ez még nem jóga, de már van, mint hogy itt most ágok között, már látom a napot. Az már valami. És utána kezdődik, mikor ember csinál, így éli az életét, egy kicsit tisztul a karmától, és akkor védek mondják, jó, de sokkal jobb, hogyha te úgy éled, hogy áldozatot hozol. Mit jelent, hogy áldozatot hozol? Hogy végzel kötelességeket, és a te munkádnak a gyümölcsöt áldozol. Ez úgy hívják, hogy karma jóga. Na, itt kezdődik a jóga. A jóga szó azt jelenti, hogy kapcsolat. Kapcsolat. Itt még a karma jóga nem lehet, nem hamályos, hogy kivel a kapcsolat. Valamennyire tudnak, hogy Isten, de ki ez az Isten, az nagyon homályos. De az az ember, aki próbál már a munka gyümölcsöt, áldozatot, elmegy templomba, adományoz, valami lelki célukra, akkor itt jön a karma jóga. Ő azért adományoz, szóval nem csak kötelességet végez, hanem azért lemondja a munkának a gyümölcsöt, hogy teljesítsen a vágyat. Mert ő tudja, hogy ki a nekem teljesítő, ki a vágy teljesítő. Ki tudja? Ki a fő vágyunk teljesítő? Isten. Igen. És intelligens ember ő először hálából. Okay, én most bajba voltam, sírtam, konyeráltam Istentől. Segített. Szokott nektek segíteni? Akkor intelligens ember érzi hálát. Nekem kell. Nem csak akkor imádkozok, mikor bajba vagyok, hanem legalább megköszönöm. És akkor ő próbál, először megköszön, utána valamilyen gyümölcsöt, lemondást csinálja. Ez még jobban tisztítja. És a békesség kezd mélyülni. Már a karma jogának van kétféle szint. Nem fogok túl belemenni, mert nem ez a cél, hogy mindenki innen professzorként menjen haza, védikus professzorként. De lényeg, hogy annak van két szintje. Szóval, hogyha valaki karma jógát gyakorol, ott már van cél tisztulni. Ugye a karma kanda, amit mondtam, amikor csak akarok, csak követem a védikus előírt kötelességeket, de a célom élvezni itt az anyagi helyzetemet, de a karma, amikor már tisztulni akarok. Akarok még élvezni is. Miért? Mert még nincsen tapasztalatom a lelki dolgokról, és nekem csak erről van tapasztalat, akkor ez természetes, és vannak karma, mert az anyagi vágyaim, boldog lenne ebben a világban, az karma. De mikor már akarok tisztulni is, na akkor ez karma jóga lesz. Végül, hogy ez ilyen hatással fog működni, hogy egy idő múlva olyan emelkedik a tudat, tisztul, hogy az ember kezd kapni minimális lelki, pici-pici lelki tapasztalatokat, de nagyon-nagyon kicsik, nagyon. De azok már olyan erősek számára, az igazi lelki élményhez az még semmi, de már olyan erőt ad, ez a semmi kis pici szikra, hogy ember már nem vágyik semmire, mert annyira elégedett és boldog belül, hogy kötelességet persze csinálja, nem dobja el, ez is egy ilyen, van egy ilyen sokszor a félreértés, mondjuk vannak, van mondjuk sikeres egy üzletember, és minden szép és jó, és akkor most valami történt, aztán gondolta, igen, ez karma, minden, kell lemondás, le kell mondani,
és akkor ott hagyja mindent. Hát ez butaság. Ez sehol nincsen írva, hogy dob ki. Ez úgy hívják, hogy mesterséges lemondás. Palgu vairagya, ugye szanszkritul, palgu vairagya. Mert ez csak lelkesedés volt, és nincsen ezen a szinten. Szóval igazából kell maradni a saját helyzetbe, és ez belül fog jönni. És amikor belül van valakinek mondjuk nem vonz már a gazdagság, vagy mit tudom én, a helyzete, de még mindig tovább kell folytatni a dolgokat, mert ott van mondjuk a családja, akkor kell meg a családot biztosítani, és így tovább, és így tovább. De belül az a lényeg, hogy ember, ez a változás történik, hogy elején ő végzi a karma jogát, de elégedettséget kapja a gyümölcsbe, amit teremt, amit kap a karma jogából, az anyagi gyümölcsöt, de mikor változik a tudat, akkor nem a gyümölcsből már érzi a boldogságot, hanem a belül, amit jön a lelki dolgoktól. Így megváltozik belül. De külsőleg tovább kell maradni. Miért? Mert a cselekvést még szeret csinálni. Lehet, hogy már nem érdekel a pénz, hogyha most így erről beszéljünk, de maga a munka azt szereti csinálni, ragaszkodik a munkához. Ugye ez, hogyha szanszkritul mondjuk, ez ugye niskáma karma yoga. Nem kell ezeket, nem muszáj megjegyezni, de azért mondom a szanszkritut, hogy ez nem én kis ujjamból kiszedtem ezt, amit mesélek, jó? Igen. És amikor már nem ragaszkodik a gyümölcshöz, a munka gyümölcshöz, csak a gyümölcshöz, külsőleg nem látszik változás, ez belül történik, motiváció változik, utána tovább tisztul, és akkor jön az, ami elején említettem, a lelki látás, ez a gyána jóga. Akkor ember kapja megvalósítást, hogy én nem vagyok ez a test, hogy én lélek vagyok, és látom már lelkeket, és nem kell erőltetni, ez magától jön. Amikor valaki tisztul, akkor annak nem kell semmit erőfeszítés, az fog látni. És akkor ő, és itt kezdődik a gyána jóga. És igazából azt, amit mi astanga jógát ismerünk, ugye? Ezek a jóga dolgok, ahol vannak az ászanák, igazából ez abban a kategóriában van. Mi onnan csak kitéptünk az ászánákat, egy kis pranayámat, ami nem baj, ez jó. De téves gondolat, hogy azáltal mi fejlődünk, azon mi nem fejlődünk. Egy kicsit. Kicsit elmét nyugtatja, a testet jó gyógyítja, de ez nem lelki. Most nem lelki. Miért? Hát mert aki tanítja, az se lelki. Mert akkor működik az aszana, hogy van aki nagyon érte a filozófiához. Mert a Patanjali Muni, aki eredeti jóga könyvet írt, és onnan jöttek mindenféle változások a jógáknak, de ő astanga jógáról írta az eredeti írást, Patanjali, azért Yoga Sutra ez a neve. Ő ott nagyon sok filozófiával kezdi a jógát, nem kezdi az ászánával. Most nem beszélek ellene, hogyha valaki jár jógázni, én csak támogatnék. Nagyon jó, csak akkor nem jó, amikor mi összetévesztjük, hogy gondoljuk mi, ez egy lelki cselekvés, nem. A filozófia nélkül nem tud lenni egy lelki, ez a jóga. Szóval tudás nélkül nem. De lényeg, hogy ez ott van. Akkor még egyszer gyorsan átszaladunk a jógán, akkor van, akkor állati szint, utána van, amikor ember érti, hát, itt vannak törvények a világban, és nekem kell ezek szerint élni, akkor hiteles írásokból kell. Ez úgy jelenti, srada, hit. Én nekem van egy bizalom, egy hitem, hogy kell hiteles források alapján élni, ahogy ők mondják, nem ahogy én kitaláltam. Akkor ez a karma kanda, az mi mindig anyagi élet, de az már jó, az már tisztítja.
És utána ember gondolja, de mi ebből, ennél van valami jobb? Mert érzi, oké, mi az értelme, hogy én rituálik mindent megcsinálom, elérem mindent, én leszek a Földön a legjobb ember, legügyesebb, legszebb, leggazdagabb, és utána végén meghalok. Na ez egy kérdés. Akkor ennek mi volt az értelme? Na és itt felmegy a karma jogára. Hogy nem ez az értelmed, hogy halmaz fel magadnak mindent és halljál meg, hanem te lélek vagy, ide jöttél, ideglenesen helyre, el vagyunk tévedve, testnek gondoljuk magunkat, és Isten irányi szeretet, ez az ember életének a értelme, és a jóga, ez a tisztító folyamat. És akkor kezd, jön ez a karma jóga, amit beszéltünk, karma jóga tisztítja, ember kapja megvalósított tudást, hogy én lélek vagyok, és utána ő már nem ragaszkodik az anyagi dolgokhoz, de nem mondja le külsőleg. Mert nem az a például, aki mondja, például, na ez az enyém, és akkor én most neked odaadom, lemondom. A filozófiai szemszögből ez egy illúzió. Mert nem az enyém. Én mikor megszülettem, ez nálam nem volt. És mikor meghalok, nem viszem magammal. Ebben a világban semmi se az enyém. És mikor valaki gondolja, hogy én lemondom, akkor ez nem. De ez egy magas szint így gondolni. Ezért először van, ahogy beszéltünk, lemondani a gyümölcsről. De mikor van tudás, amikor ez a gyána szintre, akkor ő tudja, hogy semmi se az enyém. Én mindent használhatom. Ami nekem megvan adva, mint egy eszköz, hogy szolgáljak embereket, Istent, és így tovább, akkor ez a leglemondott ember, aki olyan tudást elérte, hogy nem dobja kisi semmit, de ugyanakkor tudja, semmi se az enyém. Na ez a gyána, és akkor ezek fölött van még egy lépcső a jógának, ez úgy hívják, hogy bhakti jóga. Gondolom hallottátok ezt a szót, bhakti jóga. És a bhakti jóga, ez ott kezdődik. Mert mikor ember megszabadul karmától, megszabadul mindenféle itteni problémáktól, az anyagi negatív vágyoktól, ami gusba köti őt, megértette, megvalósította, hogy lélek vagyok, na akkor kezd bhakti jogát gyakorolni. Bhakti jóga az azt jelenti Isten iránti szeretet, szolgálat. Igazából bhakti jóga. Na ez a kerülő út, amit meséltem, a joga létrának. Mert nem kell várni, és ennyi úton menni a bhakti jogához, mert bhakti jogát rögtön lehet kezdeni. Például megint, hogyha ezeket a gyána joga, ezeket a lemondott joga, arra kell már egy előzetes képesítés, mert nem lehet ez, például még, megint, hogyha ászánákról mi is beszéljünk, hát mi a nyugati emberek, nekünk meg már a testi képesítés nincs hozzá. Nem tudjuk testel már, mert nekünk már olyan csont, görbe, mert minden a karma miatt, hogy mi nem tudjuk már ászánákat rendesen csinálni, hogy kell. Egy-kettel, most persze nem mondjuk 100%, de többség nem képes. Ezért a jóga, ezek a mesterséges útokon, ami működnek, ahhoz kell képesítés. És nem mindig testi, hanem tudati előképesítés kell. De a bhakti jógában nem kell előképesítés. Szóval nem kell, hogy már én legyek valahogy felkészítve erre. A bhakti jógának felkészített, ez azt jelenti, hogy megszületni emberi testbe. Berepült valami sas. Szóval, ha én megszületem emberi testbe, az már jel, hogy én képesített vagyok bhakti jogára. És a bhakti jogá pont, mi elején, nézzünk az időt, aha,
pont arról beszéltünk, hogy van filozófiai rész, ami ember ki tud szárítani érzelmektől. Mit jelent a filozófia száraz ember? Amikor valaki jön hozzám és mondja, fú, meghalt valaki, akkor ez a karma. Semmi érzelmi, semmi érzés nincs. Én vagy nem ragaszkodok semmihez, nincsen semmi érzék, minden, ami történik, ez mindenki megérdemel. Tudjátok, van olyan, mikor ember így mondja, és semmi. Na ez egy akadály, mert amikor te száraz vagy a filozófiától, akkor te nem tudsz mit jelent érzelmek. Mert végül a jógának a fő célja az az érzelmek, az a egészséges szeretet érzelmek, de a filozófia nem. Nem engedi, ez kiszárad. Akkor nagyon lemondult ember, eszik csak ilyen túl egészséges dolgokat, ami ízetlen, meg minden, ilyen aszkéta lesz belőle. A másik oldal megint ez a szentimentalizmus, csak szeress, ingyen ölelés, mindenkit szeretjük, csak fogd meg, csak szeress, minden jó. Itt nem kell semmi, mert minden nap jó irányba megy, egyre jobban minden történik, minden úgy történik, ahogy kell, és ez csak jobb lesz. Hallottatok ilyeneket? Na, ez a másik rész. De a bhakti jóga az arany középút. A bhakti jógában van filozófia is, és van érzelmek kultiválása. Ez a fontos dolog. Megint, nincsen filozófia, akkor ez az érzelmek az megmaradnak anyagi. Hogyha van filozófia, akkor ők visznek téged. De hogyha nincsen érzelem, csak filozófia, akkor kiszáradsz. Ezért van érzelmek. Este voltatok énekelni? Volt ilyen este? Hare Krishna? Estenként. Ugye. Annak van egy nagyon mély filozófia, mert sokszor azt gondolják, hogy szentimentális krisnások. Nem, annak van egy mély filozófia. De aki részt veszi, akkor ott érezni vannak érzelmek. Szóval ez a kiegyensúlyzott út, ami bhakti jóga adja, meg magába a lemondás is kell, igen, aszkéta is kell, de nem szabad kiszáradni, mert érzelmek is kellenek. És ezért ez egészségesen tisztítja a tudatot, hogy embernek nem lesz valahova egyik traumából a másikba az elme, az érzelmek átnyújtva. Mint tegnap van nekem ilyen YouTube csatorna, és akkor tegnap írt valaki egy kommentet egy videóhoz. Krisna tudatúak egy szekta. Nevettem egy kicsit, de tud lenni szekta. Mit jelent, hogy szekta? Itt Krisna mondja a Bhagavad Gita-ban, a harmadik fejezetben, nagyon jó a dolgot. Itt a ötödik, ugye? Három, négy, öt, lehet egy hat. Igen. Hatodik. A karmendriáni samyamya jászte manas asmaran indriártha vimudhatma mithe csára saucsate. Azt mondja, igen, hogy pont amikor nincsen, csak filozófia van, de nincsen semmi belső, ember próbál lemondottnak tűnni mindenki előtt, az azt a karmendriáni samyamya, szóval ő nagyon vezeklő, aszkéta, és mindenki látja, ó, igen, a jógi lemondott, de jászte manasas maran, de az elmébe ott vannak a vágyai. Ugye, ez egy ostoba ember, mondja, hogy vimudha atma, ő nagyon buta, hogy amikor csak külsőleg akar mutatni, hogy ő nagy guru, és úgy hívják, hogy mithe csára, szóval úgy csinálta, mithe csára, ez azt jelenti a képmutató.
Itt is fontos, amiért kell, amit elején megint, hogy elvonulás, miért kell, és itt is kell, és ezt is érintettünk, hogy fontos, hogy kivel elvonuljunk, kivel ne vonuljunk el. Jobb elvonulni nyílt materialistákkal, mint hamis gurukkal. Azok veszélyesebbek. Mert mit hecsár ez a képmutató? És hogyha mi elmegyünk olyanokkal, és képmutatással megtanítanak, nem tudjuk leszokni. Ezért sokkal veszélyesebb képmutatás, mint egy nyílt materialista. Mert legalább tudjuk, ez materialista milyen. Elmegyünk vele, berúg, meg minden, akkor mi tudjuk. Hát ez egy ilyen, és akkor távolságot tartunk. De egy hamis embert beengedjünk a szívünkbe. És akkor ott baj lesz, bemászik a szívünkbe. És miért ő ezt csinálja? Itt van most a szekta. Hogy mit jelent, hogy szekta? A motiváció. Hogyha valaki azért csinálja lemondásukat, hogy legyenek követői, legyen, mert tudjon hatalmat. Mert általában emberek, akik nem, mielőtt keresnek valakit, akivel lehet elvonulást csinálni, az helyett, hogy tanuljanak először, hogy mit jelent, ki ez, az ugyanúgy, hogy akarsz, mielőtt veszek aranyot, meg kell tanulnom, mi az arany, nem? Mert bemegyek arany, nem aranyboltba, hanem bemegyek, mindig ezt a példát szoktam mondani, egy cipőboltba, és mondom, szeretné, van arany? És akkor boltos rögtön látja, hogy Linkóci, és mondja, persze, van arany. Milyen hány karátos? Hát van 46-os, 45-ös, 38-os. Hát minden nagyobb, annál jobb. Jó, akkor adnak valami a kínai használt cipőt aranyért. Ki a hibás? Nem a sarlatán. Én akartam lenni becsapva. Azért ahhoz, hogy engem ne csapjanak be, és vegyek igazi aranyt, azt mondom, meg kell tanulnom, mi az arany, vagy legalább egy szakértővel elmenni. Vagy autót, ki szokott autót másárolni. Hogyha nem értek hozzá, akkor viszem valakit, nem? Mert eladják nekem ilyen konzervdobozt. És megmondja, hogy ez a legjobb kocsi, illik hozzá színbe, aztán semmi nincsen. Szóval ugyanúgy itt is. És ezért tudjátok, ez a nonsens, hogy mi ilyen dolgokat mi óvatosan vásároljunk, de ami nekünk az egész több életre tud kihatni, csak úgy. Bárki. Szóval, és ezért, amikor ember nem tudja, ő bízik. És ember lehet nagyon szépen beszél. És itt nagyon-nagyon-nagyon kis, vékony ez a határvonal a szekta és nem szekta. A sarlatán és tiszta gúró, mondjuk így. A motiváció. Hogy, és emberek bíznak, mert lehet valamikor olyan szépen beszél. De motiváció az, hogy mert ők mindent megcsinálnak. És akkor ő, meg a filozófia is mondja, a Srila Prabhupád mondja, a lelki fejlődésnek a titka, a lelki tanítómestert elégedetté tenni. Nagyon veszélyes dolog. És hogyha ez a lelki tanítómester hamis, de ő ugyanazt fog mondani, hiteles dolgot, de akkor, de ő ezt nem azért teszi, hogy te fejlődjél, hanem ő éljen ezzel a hatalommal. Na ez szekta. Akkor igen, amikor mi kihasználjuk embereket a saját vágy teljesítésére. De guru, ő misszióban van, egy igazi guru, akinek tiszta motiváció, és ő tanítványát misszióba foglalja le, és akkor elégedett, amikor a misszióban van tanítvány, nem amikor az ő dolgában. De ez annyira vékony, hogy ez nagyon nehéz észrevenni. És ezért jogos, amit írt nekem ott a kommentben, hogy szekta, Krisna tudatú hívők, hogy annyira könnyű, nehéz ezt meglátni. A különbséget. Hát nem tudom, hogy agyrázkodást nem okoztam, meg ez emésztési zavart, hogy most akkor elvonulás után el kell menni pszichológushoz egy kicsit az én előadásom feldolgozására. Érthető volt? Szerintem legközelebb egy fél napot kéne együtt töltenünk. Egy tartalmas beszélgetésben. Akkor az egy igazán értékes elvonulás lehetne. Mert úgy látom, hogy ebben partner van.
Ez a dolgom. Tehát ez egy zseniális dolog lehetne, hogyha mindannyian együtt lehetnénk, és sokat kérdezhetnénk, sokat beszélgethetnénk. Lehet. Meg igazán az elvonulásról mutatnénk haza valamit. Igen. Hát augusztus 21 lesz egy napos program, amit most szervezünk. Akkor felfedezünk egy kicsit Krisna völgynek, kicsit egy rétegebb lejjebb, a szent, hogy mit jelent a szent Krisna völgy, szent helye, hogyan alakult, és akkor szent zarándokként lesz, hogyha valakinek van idő, energia, kedve, augusztus 21, a YouTube-on, a Facebookon ott van esemény, nem tudom, Bhakti Paddasa nevem, ki tudja, nem tudom, de hogyha kell, felírjunk. Hogyha valakit érdekel, igen, szervezünk most egy ilyen programot, akkor több órát vagyunk együtt, és többféle pont dolgokról fogunk beszélni, hogy kell, hogy hogyan első szinten mit kell, hogy lássunk a mi tudatunk, utána hogy mit jelent, hogy következő egy kicsit lejjebb, és akkor szóval olyan, hát nem tábor, mert csak egy napos programunk lesz, de úgy mondjuk, hogy újra tervezett programunk lesz, ami még sose volt így bemutatva a Krisna völgyi dolgok itt nálunk. Mert általában mindenki ment templom, tehenészet, vannak klasszikus, amit mindig bemutatjunk, de mi most kiléptünk ebből a sémából, és máshogyan megyünk, más oldalra. Rögtön a mélyébe. Igen. Szóval erre lehet. Jó, az út délelőtt voltunk a természetben, és ott az egyik illető mondta, hogy egyik látogató panaszkodott, hogy miért nem haladnak a korral. Hát most nézem, hogy a legmodernebb felvevők, YouTube csatornák, tehát haladnak a korral. Persze, nagyon. Igen, mert úgy van olyan, hogy Yuktava Vairagya Ucsate. Ez azt jelenti, hogy nekünk nem kell ez. De hogyha ez a technológia engedi, hogy ez a tudás, ami megoldást adja ember életének, technológia segít, hogy több emberhez jusson, akkor azonnal használni fogunk a legmodernebb dolgokat, hogy minél jobb minőség legyen, minél több ember kaphasson lehetőséget. Igen. Ezért haladunk ezzel a korral. De mikor nincs ez, akkor nem kell, akkor kuka. Uh-huh. Nem érdekel. De ebből szempontból, ha már csinálják, akkor minőség. Mert miért? A tudás minőség. Hát, hogyha nem tudom, ki látta, mikor még szíriai bajba kezdődött, akkor ott a terroristák, mikor gyilkosságot, milyen profin csináltak videókat, akkor mi adjunk, ami embernek igazi boldogságot ad, akkor ez is profin kell csinálni. Nem? Jó minőségben. A legjobb dolgot. A legjobb minőség. Jó? Akkor más esetleg. Rendben. Nincsen több kérdés. Nagyon szépen köszönöm. Elnézést, hogy nem kérdeztem a neveket. De úgy látszik, úgy is, hogy mindenki ragyog, mert egy pár nap után, de egy nap után igazából valaki Krisna völgybe jön, mindig kifigyeltem. Régen sok tábort csináltam én is, ilyen több naposokat, és akkor mindig lehetett látni, hogy jönnek, akkor visszahoznak ez a kis túlterhelés magukon, kicsit ilyen beborult, sötét arcok, és utána csak hop, és kiragyognak. És akkor itt már lehet látni, hogy így ki vannak tisztulva, simulva, átul a karmától. Nagyon jó. Rendben, hogyha nincs több kérdés, nagyon szépen köszönöm. Remélem, még többször találkozunk. Én elnézést fogok kérni már előre, hogy valamikor találkozunk, és nem köszönök vissza. Nagyon-nagyon sok emberrel találkozunk, és nem mindig. Néha emlékszek, inkább úgy mondjuk őszintén, ezért egy elnézést kérek, de nyugodtan lehet mondani, hát voltunk itt, találkoztunk, hogyha még találkozunk, de biztos.
Köszönöm szépen. További szép estét kívánok. Hare Krishna.